Sziasztok! Ma egy háztípusú ipari sátrat fogunk nektek bemutatni, melynek szélessége 10 méteres, hosszúsága 24 méteres, és a hasznos alapterülete pedig 244 négyzetméteres. De hogy ez hogy is néz ki a valóságban? Gyertek, nézzük meg együtt! A szerkezet elektrohorganyzott acélból készül, mely biztosítja a hosszú időtartamot, illetve a korrózióállóságot. Ebben az esetben betonbűbeles csavarozást használtunk, de föld alapra lehet kérni talajszeggel is. A sátor feszítőrendszerrel van ellátva, a ponyva feszesen tartásának érdekében, az oszlopoknál merőlegesen, illetve a végeknél pedig bosszanti irányban. A sátor rendelkezik mind a két oldalon cipzáros személyzeti bejáróval, illetve csörlős kapuval. Nézzük, hogy is működik ez a csörlő. És ha még mindig nem győztelek meg benneteket, akkor gyertek, nézzük meg kívülről! Remélem sikerült benneteket meggyőzni. További sátrakért keressétek fel a kismetársátor.hu oldalát, és válogassatok kedvetekre. Sziasztok!